Üdvözlök mindenki és boldog új évet! Ma a Harica völgy és az egyik híres, kipróbált és bevált receptem felfedezésére így vitarom önöket. Az észak-magyarországi egyekben található Kondó faluban találtam ki ezt a receptet. Ez egy egyszerű recept, mindenki szereti. Az összetevők ugyanilyen egyszerűek. Csokoládé forgács, 120 g vaj, 80 g liszt, 4 tojásfehérje és 120 g cukor. Az egy tojásfehérre jutó adagot a leírásban megadom. Kezdjük a tojásfehérje kemény reverésével. Egy kis sót adok hozzá, arra az esetre a maradna tojás sárgája. Addig folytatom, amíg szilárd nem lesz. Ezt a receptet gyakran használom, amikor majonéz készítés után marad fehérje. A recept linkjét feltettem a videóra, ha esetleg még nem láttad volna. A jó már az áraga, tovább léphetünk a következő szakaszba. Az új kis szakács nagyon nőtt, és kezd érdeklődni a főzés iránt. Még ha egyelőre csak autólevés készít is. A főszakács segít nekem összekeverni a cukrot és a lisztet. Ez a fajta munka, amit nagyon szeret. Ez egy családi recept, amit szeretek megosztani. Szívesen ajándékozom ezeket a süteményeket, mert puha és ízletesek. Remélem, elkészítették szeretteiteknek. Ezután keverjük össze a tojás fehérjével. Merci. Maintenant on va mettre ça. Majd pedig az olvasztott vaj. Én inkább így csinálom, hogy ne kerüljön vaj a falra. A probléma az, hogy a szakács sír, és korábban adja hozzá a csokoládét, mint kellene. Annyi baj legyen, úgyis összekeverem az egészet. Lassan kezdjük, hogy a tojásfehérjéket ne törjük össze túlságosan. Szegény csokoládé, ahogy mondja. Az állaga enyhén krémes és tökéletes. A gyerekek kedves pillanata a kóstolás. Jobban vagyok, előtte kihúztam a gépet a konnektorból. Nyilvánvalóan élvezi, ebben a szakaszban a torta már finom. Végül, mielőtt a sütőre raknám, a keveréket a formába teszem. Ne tössük meg teljesen, mert megduzzad. Általában a csokidorágokat szoktam utána beletenni, de lehet más is. Rajtatok hár. Már csak be kell tenni a sütőben, legfeljebb 15 percre, 175 fokos hőmérsékleten. Hát most már kész. Csak hagyjunk kiülni. Most már van haripszai habtorta, írjátok meg a hozzászólásokban, hogy ízlete nektek. Köszönöm, és hamarosan találkozunk egy ünnepi recepttel.